szeretlek. Én is téged. Viszti? Akkor jó. Még mindig akarod? Igen. Egy életre szóló szeretetnek a mélységes titkát egymásban megleltétek. Sok szeretetet talál az ember a környezetében kiskorától kezdve egészen élete beteljesedéséig, de egy életre szóló szeretetnek a titkát csak a szerelemmel lehet megtalálni. Bianca, drága nyuszikám, nagyon szeretlek téged, és ma végre elveszlek feleségül, szóval itt megkezdődhet a közös életünk. És tudod, ahogy mondta Tisztán Úr, amit az Isten egybe kötött, azt ember szépre válaszol. Ennyi. Egyelőre egy minimális izgalom van bennem, de ez csak az öröm miatt. Fura, fura, mert mindenkinek a tekintete rám szegeződik, aztán nem vagyok hozzászokva ehhez. Számomra a szerelem az, amikor törődök a másikkal. Mindent bele, nyuszi. Te kicsit. Szia! Csini vagy? Te vagy a Csini. Mikor így léptek a házasságba, hogy az nekem a szeretet, hogy mi az, amit én érted, megtehetek, ez a leggyönyörűbb. És ti erről egymásnak szerelmi vallomást tettetek. Az életnek a legszebb felfedezése, amikor a szeretet van, de kölcsönösen. A régi keresztény tanítás szerint a szeretet az egy alapvető a világban. Ha valaki szeretve van, az már valamivel több. De szeretni és szeretve lenni, az a minden. Srácok, mondjátok már, hogy mi történik most! Hol vagyunk? Hát valahol messze! Valahol messze vagyunk, mindjárt menjünk horgászni! A Bétónál vagyunk, valaki elloptuk a mennyasszony! We'll be right back.
már nem kap. Hát így a mai érzéseim az így, nem is tudom. Hát, azt megmondom, nem stresszelek. Így most a legfőbb kép, ami van, hogy melegem van. De amúgy így csupa jó történt.